Hát jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm a hallgatóinkat, és ismételten köszönjük, hogy részvételükkel megtisztelik a ma esti eseményünket. Én Klacsman Bori vagyok, az előadás moderátora, és ez az előadás pedig a Magyar Tudományos Akadémia II. Világháború története albizottságának szervezésében elindított Pillanatképek nyitott akadémia II. Világháború történetéről című előadássorozat második évadjának a része. Ennek az előadás sorozatnak a keretében minden hónap utolsó csütörtökén este 6-kor az albizottság tagjai, illetve külső szakértők tartanak ingyenes online ismeretterjesztő előadásokat, amelyekhez bárki csatlakozhat Zoomon. Az időpontok, illetve a további előadók nevei és információk megtalálhatók az albizottság honlapján, illetve a Facebook oldalon, és természetesen a Facebook eseményünkben is. A ma esti előadásunk nagyjából 25-30 perces lesz, közben a chatablakban is lehet küldeni kérdéseket, illetve az előadás végén is lehetőség lesz a kérdések és hozzászólások megtételére. A vita intenzitásától függően erre egy olyan 10-15 perc áll majd rendelkezésünkre. És akkor bemutatom mai előadónkat, Virányi Pétert, aki szociológus, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem címzetes egyetemi docense, az albizottságnak a titkára, és a BM-en kívül több hazai és külföldi egyetemen is oktatott. 1985-től tanít kommunikáció szociológiát, reklámszociológiát és propaganda szociológiát. A kutatási témája a reklám és a propaganda, ezek sajátosságai és történelme. Ezeknek nem csak oktatója, kutatója, hanem művelője is. Több könyv, publikáció, reklámfilm, illetve kampány is fűződik a nevéhez. Ezen kívül szerkesztői, nyomdai ismeretei is vannak, például az albizottság könyveit is ő szokta összeállítani. És az előadásának címe Hogyan lett márka a harmadik birodalom? Péter, tiéd a szó. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A harmadik birodalmat bátran tekinthetjük egy mindenre kiterjedő arculattal rendelkedő, tudatosan felépített márkának is. Előadásomban arra a kérdésre próbálok válaszolni, hogy vajon hogyan lett márka, miképpen dolgozott és kommunikált a propagandát segítve a Goebbelsi marketing. A politikai propaganda tulajdonképpen egyidős a politikai versengéssel és a politikai harccal. Történetén végig tekintve azt az összefüggést fedezhetjük fel, hogy nem más, mint a háború folytatása vagy helyettesítése egy másfajta technikával, netán hozzájárulás egy háború kitöréséhez, háború puskák nélkül. A propaganda fogalmának meghatározása azért nehéz, mert nem alakult ki egységes vélemény sem tárgyán, sem feladatait illetően. Ezért van ez így, mert ez a tevékenység annyira szerteágazó, és annyira összetett, hogy nem lehet pár mondattal meghatározni. A társadalmi kommunikáció egyik formája csak ott működik, de nem a társadalom egészen hozza létre, hanem mesterségesen állítják elő a társadalom tagjai számára, hasonlóan a csoport, szervezeti vagy tömegkommunikációhoz. A propaganda évszázadok, sőt évezredek óta ugyanúgy működik. Az mi változott? Azok az eszközei. A politikai nézetek ugyanolyan árucikkek, mint az ipari és a szolgáltatási termékek, és ezért ugyanolyan reklámkampányokban népszerűsíthetők. A politikai propaganda a modern kereskedelmi reklámhoz hasonló elveken alapul. A tömegeket foglalkoztató problémákat igyekszik felmérni, azért, hogy áruként eladandó politikai irányzatról vagy politikusról azt sugallja, hogy megoldást kínál azokra. Vagyis a propaganda
szerintem a marketing kommunikáció elemeként egy olyan eszköz, technika, amely elősegíti bizonyos eszmék, nézetek, ideológiák megismerését, terjesztését, elsajátítását. Célja, hogy az emberek érzelmeit, gondolkodását, viselkedését egy adott nézettel kapcsolatosan az elfogadás irányába befolyásolja, megerősítse. Vagyis informál, befolyásol és értéket termel, mint technika a reklámot utánozza, de, mint látják, majd látni fogják, értéket közvetít, amit a reklám nem. A politikai marketing egyfajta burkolt formája a propagandának, ahol az állam nem közvetlenül szól a néphez, hanem közvetítő keresztül küldi az üzenetét. Azt akarja elérni, hogy az általa közvetített valóságmodell a helyes, vagy legalábbis az elfogadható valóságképek egyike. Arra épít, hogy az emberek többsége általában nem, vagy csak korlátozottan érti, fogja fel, hogy például mi játszódik le a gazdaságban, a politika színterén, vagy bizonyos társadalmi folyamatoknak milyen hatásai van. A propaganda nem intellektuális műfaj. Hitler így ír erről. Nem szükséges, hogy a nép tudatosan gondolkodjék, hiszen az emberek felfogó képessége amúgy is meglehetősen korlátozott, intelligenciájuk csekély, viszont igen gyorsan felejtenek. Joseph Goebbelst sokan tartják a politikai propaganda egyik legnagyobb mesterének. A náci propaganda egy tudatos márkaépítés eszköze volt. Annyira tudatosan szervezett, hogy 1933-ban kiadott ABC des Nationalsozialismus című könyv a pártszabályzatokon kívül már grafikai ajánlásokat is tartalmazott. Majd a szakszervezetek helyébe lépett Deutsche Arbeitsfront, ez a DAV feladata volt, az NSDAP arculati kidolgozása. A DAF Robert Ley szerkesztésében 1936-ban adta ki először belső használatra az Organisationsbuch das NSDAP című könyvet. Hitler előszavával ellátott könyv már előírta a vizuális jelek, egyenruhák, jelzések, zászlók, övek, övcsattok, fegyverek márkahelyes használatán. Sőt, meghatározta a különböző alszervezetek felépítését, és viselkedési előírásokat adott, többek között az egyenruha viseléséhez és a megfelelő házastárs kiválasztásához is. 1939-ben megjelentetett Handbuch der Sturmabteilung kiadvány részletesen taglalja a köszönési és vizuális praktikák megfelelő formáit, a rendezvénytechnikát, az egységes fellépéshez és propagandához szükséges minden elemet. Nézzük meg, hogyan lett márka a harmadik birodalom. A márka az Amerikai Reklámszövetség meghatározása szerint egy névhez, jelhez, formához, színekhez, illetve ezek kombinációjához, valamint termék tulajdonságokhoz kapcsolt asszociációk összessége. A márkához tartozik az arculat valamennyi elemével. A márkaépítés egy tudatos folyamat, amelynek célja, hogy jelentést adjon a márkának, hogy egyszerűen azonosítható legyen, és a fogyasztónak okot adjon arra, hogy az adott márkát válassza.
egyben ígéret is, amivel megoldást kínál az érintettek problémáira, és kiépíti a lojalitást az adott termék iránt. A márka a fejben keletkezik, el kell adni, ahhoz pedig fel kell építeni. A márkaépítés lépései, a célközönség meghatározása, az üzenet megfogalmazása, az arculat tervezése és az arculat beépítése a márka összes megjelenésébe. A márkaépítés akkor hatásos, ha totális, vagyis az összes rendelkezésre álló eszközt alkalmazni kell, nem csupán egy-egy rendelkezésre álló eszközt, mint egy véletlenszerűen. Minden eszköz másképpen hat, más oldalról dolgozza meg a közönséget. Az egyes eszközöket egymással kölcsönhatásba kell alkalmazni. A totális propaganda lényegéhez tartozik, hogy a tömegkommunikációs csatornákhoz kapcsolódó technikai eszközöket egyetlen hatalmi központból irányított intézményrendszer működtesse. A Goebbels által vezetett népnevelési és propaganda minisztériumban 5 főosztály fogta át a rádióval, az írott sajtóval, könyvkiadással, filmgyártással, a politikai propagandával, a színházakkal, a művészeti élettel kapcsolatos tevékenységet. Sőt, minden író, újságíró, művész kötelezve volt, hogy bejelentkezzen ezen marketing és PR különítmény megfelelő kamarájába. Vidéken 42 birodalmi propagandahivatal, márkavevő szolgálat működött. A kormány propaganda nem ellenőrzi a kormányt, hanem szolgálja. Nem világnézeti meggyőződésből ért vele egyet, hanem mert eleve ezért működtetik. Ez szolgálja ki minden médium. A kormány a legfőbb hírforrás. A társadalmat design felületnek tekintették. A közösségi mozgalmakat és az emberek szabadidő töltését is tudatosan az ideológiának megfelelően alakították. A Kraft durch Freude mozgalom célja a német lakosság szabadidejének szervezése és felügyelete volt. Feladatának tekintette többek között a sportprogramok, a turistautak szervezését, kulturális események létrehozását, továbbképzések rendezését. A néptömegek szórakozása közben újra és újra felbukkantak a márka üzenetei, folyamatosan azt érzékeltették, hogy mi adjuk ezt neked, és te tőlünk érezheted jól magadat. A folyamatos márkaüzenethez való öntudatlan alkalmazkodás olyan, mint a béka és a meleg víz esete. Ha bedobják a békát a forró vízbe, azonnal kiugrik. Ellenben, ha lassan melegítik, akkor megfő benne. A brandingelés is ilyen. Lassan kell az embereket megfőzni. A nemzeti szocialista propaganda volt az első, amely számolt a célcsoporton belüli rétegek eltérő igényeivel. Például másfajta kommunikációt folytattak a város és vidéki közönség felé. A városlakókat a hegyek és a vidék romantikájával, távlatával kínálták, a vidék ezzel szemben megerősítő, identitás stabilizáló üzeneteket kapott. Jellemző volt a folyamatos kettős beszéd. A márkakommunikációban, márkaválasztásban döntő szerepet játszanak az érzelmek. Az emberek többsége érzelmeivel azonosul a márkához. Keresnek ugyan észérveket is, de érzelmi alapon hozzák meg a döntést. És ez a Goebbelsi marketing
központi eleme volt. A márka elengedhetetlen része a szlogen, ugye, ami nem más, mint a márka üzenete. Ez lehet egy ígéret, egy jellemző tulajdonság, de lehet a különbözőség felmutatása is, hogy miben más ez a márka, mint a többi. Az Ein Volk, ein Reich, ein Führer volt az egyik központi szlogen, amelyet Hitler és a párt használt. A márka három kulcsfontosságú elemét kapcsolták össze: az embereket, a birodalmat és a vezetőt. Goebbels a Henriatis lélektani hatását használta ki. Amit így tálalnak, az kerek egésznek, megjegyezhetőnek, átgondoltnak, ismerősnek, barátságosnak hat. Kiválóan alkalmas volt a tömeges skandálásra, a könnyű megjegyezhetőségre és a vizuális felhasználásra plakátokon, zászlókon, hivatalos kommunikációkban. Önmagában ez a forma, a jelszavak, reklámszövegek ma is kedvelt formája. Miután Hindenburg elnök elhunyt, Hitler egyesítve a kancellár és elnök pozícióját Németország Führerjévé tette magát. A Führer szó nagyon megfelel a márkanévre vonatkozó legtöbb elvárásnak, amely szerint rövid, tömör és egyedi. A szó 1933. május 19-én életbe lépett törvénybe való levédésével a konkurens használatát is megtiltották. Goebbels ragaszkodott ahhoz, hogy a Führer szó csak Hitlerrel kapcsolatban használható. Így lett a márka arca Hitler. A szlogen pedig kitörölhetetlen nyomot hagyott valamennyi német fejében. A plakátokon jelent meg, újságok headline-án szerepeltek, gyűléseken együtt skandálták a résztvevők a szónokokkal. Az ismétlés lényegi hatáselem. Az üzenet úgy ivódik be, ha állandóan ismételgetik. Teljesen mindegy, hogy egy mondatnak van-e igazságtartalma, vagy nincs. Ha azokat sokszor ismétlik, igazzá válik. Ha egy márkát azonosítanak a szlogenjével, az szinte kitörölhetetlenül összefor vele. Ez nagyban hozzájárult Hitler eladásához. A márka bevésését erősen segíti a márka arcának verbális kommunikációja. Hitler tehetséges szónokként fanatizálni tudta a hallgatóságot. Ő volt a nemzet megmentője, a nép atya, akinek minden döntése megkérdőjelezhetetlen és helyes volt. Ebben segítették a jól kitalált és tálalt külsőségek is. Hatásosan alkalmazta a propaganda évszázados technikáit. Feddieken kívül az ellenségkép bűnbakalkotását. Ja, a zsidókat tekintették ugyan a legfontosabb ellenségnek, de a náci fajelmélet más csoportokat is üldözött, bebörtönzött, vagy meg akart semmisíteni. A nyelvpolitika. A náci vezér azt is tudta, hogy a nép figyelmét el kell terelni a gondolkodásról, sajátos zárt világba kell tartani az egyént, nem szabad olyan szüneteket hagyni, amelyek elgondolkodtatják, képessé teszik arra, hogy mintegy kívülről reflektáljon a propagandára. A tematizálás, miszerint ő határozza meg, hogy mi legyen a közbeszéd tárgya, vagy a keretezés, vagyis, hogy a üzenet milyen egységes gondolatvilágba illeszkedjen. Közérthetően fogalmazott. Így a tömeg azt látta, hogy közéjük tartozik. És akkor egy példát mondanék az előzőekre.
A beszédek elején Hitler mindig a negatívumokból indult ki. Háborús vereség, nincstelenség, igazságtalanság. Ezzel a kiszolgáltatottság és keserűség érzését keltette a hallgatókba. A második szakaszban a rágalmazások sora következett, megnevezte a bűnbakokat, a hallgatóságból haragot váltott ki, de elérte, hogy a hallgató erkölcsileg felsőbbrendűnek érezze magát. A következő szakasz egy virágzó, erős Németország képét festi le. A félelem és harag helyét átveszi a büszke dominancia érzése. Az utolsó szakaszban Hitler erkölcsi magasságokba emeli saját személyiségét, elhiteti a hallgatósággal, hogy ő az az ember, aki ezt véghez tudja vinni, a közösség terhét átvállalja, és már ki is alakult a tömeg Führer iránti imádata. Hitler sikeres retorikájának, a tömegmanipulációnak legfőbb eszköze az állandó ismétlés és súlykolás volt. Egyszerű, primitív állításokkal kell kiállni az emberek elé, és azokat addig ismételni, mindig csak ugyanazt, míg a legbutább és álmából felkeltve visszamondja. Írja mindezeket a Mein Kampfban. Hitler 1923-ban Heinrich Hoffmann fotográfussal együttműködésben kezdte meg a Hitler márka képi rétegének kidolgozását. Rengeteg próbálkozás, frizura, ruházat, mimikai próba után 1930-ra kialakult a stilizált Führer kép. Az arc és a figura terjesztése képeslap falikép formájában már a márkaépítés folyamatában a együttműködés kezdete óta folyt. A képek kereskedelmét az 1930-as években professzionalizálták. A márka, az arculat szerves része a logó. Az első világháború idején létezett egy titkos társaság, amely az egész országra kiterjedt, és önmagát Germán rendnek nevezte. A rend mélységesen antidemokratikus és antiszemita volt. A germán rend müncheni páholyát nevezték a kelták misztikus világa nyomán túltársaságnak. Jelképük a svasztika. Ezt a szimbólumot a német nacionalisták az árja felsőbbrendűség emblémájaként fogták fel. 1921. májusában a párt elfogadta a túltársaság jelképét. Propaganda fő, mint Hitler, maga tervezte meg a horogkereszttel díszített zászlót. Ez a mai napig a nácizmus általánosan ismert avatárja. Látványa ma is feltételes reflexeket vált ki. A márka azonosításában fontos szerepet játszanak a színek is. A nemzeti szocialisták és az SZÁN barna, az SS tagjai fekete egyenruhát hordtak. A birodalom archaikus színei pedig a vörös, a fehér és a fekete. Vörösben látjuk a mozgalom szociális eszméjét, fehérben a nemzet eszméjét, a fekete horogkeresztben az árja ember győzelmiért folytatott harcának küldetését, írja Hitler a Mein Kampfban. A Deutschland erwache feliratos birodalmi lobogó család létrehozása jó példa a modern arculatépítésre. Az egységes optikai hatás érdekében 1922-re Hitler a müncheni Georg és Maria Hagel műhímzó mindejével együttműködve
Otto és Karolina Gár, szintén müncheni aranyművesekkel együtt elkészítették a római légiós mintára az első München feliratú Deutschland Erwache lobogót. Ez és mutációi az 1923. januárban megrendezett párgyűlésen kerültek először használatba. Az időjárás álló, elemeire bontható, modulrendszerű lobogó szabvány később alkalmassá vált minden almárka befogadására. A termék optikai megjelenése így egységesé vált. Ettől kezdve minden zászló a birodalmi arculatba illeszkedett. A lobogó mellett a tisztiruházat és kiegészítők elemeit is nagy műgonddal, magas minőségben, személyre szabva készítették, munkát adva ezzel kisebb szabászatnoknak és ismert divatháznak is, például a Hugo Boss. Az SS számára Otto és Karolina Gár 1934 és 44 között 15 000 személyre szabott és névvel gravírozott halálfejes gyűrűt készített. A nemzeti szocialista márkajegyek védelmében 1933. május 19-én a nemzeti szimbólumok védelméről életbe léptetett törvény megtiltotta a német történelmi, állami, valamint nemzeti felemelkedéshez kapcsolódó jelek, többek között a Hitler portré, a svasztika üzleti célú felhasználását. Ez az intézkedés fókuszvesztést, a jelekkel való visszaélést, a szakrálisnak tekintett jelrendszer kezdődő kommercionalizálásra akadályozta meg. A Goebbelsi márka kommunikáció szerves része volt a karrendítés. Mint a harmadik birodalom többi számos eleme, a karrendítés és a római birodalom hagyományaiból származik. A közismert antikapcsolat ellenére azonban egyetlen korabeli művészeti alkotást vagy forrást nem ismerünk erre a kézmozdulatra. Az egyedüli igazodási pont egy festmény. Jacques-Louis David 1784-ben született Horáciusok esküje című alkotása mutatja. A képen 3 római katona esküszik fel karrendítéssel Róma védelmére. Ettől kezdve a szalutálás a római birodalmat megjelenítő műtárgyak egyik állandó elemévé vált. A karrendítést a márka jellemző elemeként használt üdvözlési formát a nácik már 1923 őszétől alkalmazzák. 26-ba tették kötelezővé, majd ezt követően rendszeresítették a Führer iránti engedelmesség kifejezésére. A közigazgatásban dolgozók számára 33. július 13-án egy nappal a párt betiltása előtt tette kötelezővé rendeletében Frick belügyminiszter. A köszönés része volt az arculatnak. Ha valaki egy feljebb valóval találkozott, a Heil Hitler formula volt elfogadott. Adolf Hitlert a Heil mein Führer szavakkal kellett köszönteni. Tömegrendezvényeken rendszerint a Sieg Heil hangzott el. A levelek szintén Heil Hitlerrel zárultak. A hadseregbe viszont 44. július 20-áig a Stauffenberg vezette sikertelen merénylekig használták a hagyományos katonai üdvözlési formákat. Az arculat, a márka
elengedhetetlen része a dal és a zene is. A Horst Wessel Song, vagy más néven Die Fahne Horn, magasra a zászlót, egy olyan versen alapul, amely a német rohamosztagos Horst Wessel ír, egy 19. századból származó dalamra. Westelt meggyilkolta Albert Höhler, kommunista nézeteket valló bűnöző. Halála után Goebbels propagandaapparátusa hozzálátott, hogy hős csináljon belőle. Az igazi márkákhoz történetek kapcsolódnak, amiket aztán az emberek továbbadnak egymásnak. 30. február 17-én Goebbels közzétette a férfi haláláról szóló beszámolót Die Fahne hoch címmel. Ezt követően nagyszabású temetés rendeztek számára, amelyen 30 000 résztvevő előtt Goebbels mondott dicsőítő beszédet. Westphal a párt mártírja lett a németországi kommunisták elleni harcba. Versét megzenésítették, és az SA menet dalává, majd később a párt hivatalos dalává vált. Hogy, Bocsánat, csak mindjárt letelik a fél óra. akkor még a dal Németország nem hivatalos második himnusza lett, amit gyakran nyilvános üléseken, összejöveteleken énekeltek. Elegendő volt 2-3 taktus, és már is a márkára asszociáltak. A birodalom szignáljaként funkcionált. Az építészet, a politika és a propaganda viszonya sem új keletű. A német szocialista, a nemzeti szocialista német munkáspárt tudatosan használta az építészetet annak érdekében, hogy a német birodalmat spirituálisan is megalapozza. Hitler kancellársága idején átfogó tervek készültek a leendő 1000 éves birodalomhoz méltó kulisszák hatalmi és gazdasági központok kiépítésére. Münchent nemzeti szocialista mozgalom fővárosává, Hamburgot külkereskedelmi központtá tervezték. Speer birodalmi építész, Hitlerrel közös nagyrészt fiókban maradt monumentális Germánia tervein túl felvonulási és fényépítészeti területen is kapott lehetőséget. Jó példa erre a Nürnbergi pártgyűlés jellegzetes fényarchitektúrája, ami 150 légerhárító reflektor vezetésével oldott meg Speer. Azt az érzetet kell kelteni, hogy a Wehrmacht kifogyhatatlan ezekből. Nagyon drága és nagyon nehezen összeszedett eszközök voltak, de így fogalmazott végül Speer. A birodalmi építészet, a rendezvényszervezés minden esetben monumentális, karakteres és jól fotózható látványt teremtett. Ez volt a cél. A vizuális felületeken túl beavatkoztak a beszélt és írott nyelvbe is. A birodalmi népnyelvre elsősorban Goebbels volt hatással. Bemutatta, miként lehet egy társadalmat, annak tudatát totálisan megszállni a nyelven, a szóhasználaton keresztül. Ügyesen szövegezett jelmondatokkal, kategóriákkal címkézte az eseményeket, és így irányította a figyelmet a márkára. A márkázásban elkapni azt a pillanatot, amikor a márka feletti irányítást átveszi a vásárló, az egyik legnehezebb feladat a marketing területén. De a Goebbelsi marketing számára ez sem volt lehetetlen.
egyetlen ismert példa. Goebbels 1943. február 18-án a berlini sportcsarnokban mond beszédet, amelyben a német népet a legnagyobb áldozatokra szólítja fel, közvetlenül a Sztalingrádi vereség után. A hallgatóságnak 10 kérdést tett fel azzal, hogy legjobb tudásuk és lelkiismeretük szerint válaszoljanak. A tömeg minden kérdésre igennel felelt. Goebbels azt jegyzi fel naplójában: ha azt mondtam volna, hogy ugorjanak le a Kolumbusz ház harmadik emeletéről, ezt is megtették volna. A propaganda tevékenység igen veszélyes fegyver is, főként, ha hozzáértő kezekbe kerül. A vásárló és az eladó közötti bizalmi viszonyt a 19. század végére felváltotta a termék és a fogyasztó közé ékelődött márka. A 20. század első évtizedében a reklámtervezése kiegészült a legmodernebb pszichológiai ismeretekkel. Az 1920-as években Németországban a márkázási folyamatban megjelenik a márka személyiség fogalma. Hitler az 1920-as évektől tudatosan építette fel saját és nemzeti szocialista pártjának márkáját. A nácik a politikai marketing mesterei voltak. Hitler és Goebbels vezetésével a harmadik birodalmat, mint márkát jól azonosítható, jól differenciálhatóan helyezték el az emberek tudatában. Tudatosan lépésről lépésre egy erős márkát hoztak létre. A márkaépítés valamennyi elemét, legyen a szín, logó, szignál, zene, szlogen, mozdulat, hangulat, személy, nyelv hatásosan használták. A harmadik birodalomban minden propaganda az arcolat építőköve volt, a tipográfiától a kommunikéig, az építészeten át a fegyvertervezésig. Fondorlatos kapcsolatot létesítettek a tömegkultúra és a politikai mozgalom között. Az a tény, hogy mindezt a valaha létrehozott legszörnyűbb birodalom szolgálatába végezték, figyelmeztet azokra a baljós célokra, amelyeknél a politikai marketing eltorzulhat. Köszönöm figyelmüket. Nagyon szépen köszönjük a nagyon érdekes és izgalmas előadást. Biztos vagyok benne, hogy lesznek kérdések is, úgyhogy most van egy 10-15 percünk kérdésekre. Lehet a chatbe is írni, vagy a némítás feloldásával szóban itt megtenni Zoomon. Van-e valakinek kérdése, hozzászólása? No, ha egyelőre nincs, akkor én gondolkoztam, sokat gondolkoztam itt közben ezeken az elhangzott dolgokon, mert tényleg nagyon gondolatébresztő volt. Ugye a legelején volt szó erről a Kraft Freude mozgalomról, vagy nem is tudom, minek nevezzem, de hogy igazából az egy ilyen közösségteremtő, vagy közösségépítő kezdeményezés volt. Tehát valójában ezt lehetett volna pozitív célokra is használni, csak ugye tudjuk, hogy mi volt a végkicsengése, meg a végkifejlete a dolognak. Csak úgy, én erről megmondom hogy erről nem hallottam korábban, de ilyen nagyon, persze tudom, hogy rengeteg ilyen kezdeményezés volt a náci Németországban, de hogy itt még nem szerepelt annyira az indoktrináció mondjuk, vagy már ebben is jelen volt annyira, mint mondjuk a Hitlerjugendben, vagy a később ilyen mozgalmakban. Igen, jelen volt. Maga a mozgalom például összegyűjtötte a lányokat, fiúkat. És hát ez, amit mondtam is, hogy szórakozás. Mi adjuk neked a lehetőséget, hogy szórakozz, hogy jól érezd magad. És hát azért azt mindannyian tudjuk, hát ott a dinamit.
amelyiknél ugye döntés kérdése, hogy mire használom Igen. maga a fogalom, vagy maga a termék, az nem negatív vagy pozitív. Így volt a Krafttal is. Uh-huh. Igen. Igen, a másik érdekesség meg, de szerintem ez nem lesz újdonság itt a hallgatóságnak, hogy mennyire nagy hatása volt a svasztikának, mint szimbólumnak, ugye, hogy Magyarországon is mennyi ilyen szélső jobboldali különböző pártok, meg pártkezdemények, meg mozgalmak vették föl különböző formátumokba, gondolok itt ugye a kaszás keresztesekre, vagy akár a nyilas keresztesek is. Hát az is egyfajta ilyen verziója ennek, hogy ez is milyen érdekes, hogy, és nem tudom, hogy esetleg más országokban is volt ilyen, vagy ez gondolom biztosan volt, de hogy Magyarországon ennyire nagy hatása volt, feltételezem, hogy máshol is volt ilyen, hogy átvették ezt a szimbólumot. Gyakorlatilag a nácizmus szimbólum, de hát a buddhista napkereszt az, Igen, az eredetiben egy pozitív, nagyon igen. erősen pozitív jelkép volt. És hát gyakorlatilag 1925 után vált szitokká. És Mm. ez a szitok, amit a harmadik, illetve hát a náci birodalom tett meg. De hát mellé rakhatom a vörös csillagot is, Igen. amelyik egy másik rendnél merült föl, és hiába logója egy kedvelte, több kedvelt terméknek, azért még mindig, ha megjelenik, egy korosztály számára, egy generáció számára nem a edzőcipő egyik márkája ugrik be, vagy egy kedves sör. Pedig annak már az 1910-es években ez volt a jele. Igen, igen, igen. Közben Tamás is írt, már is Stark Tamás, hogy a apró megjegyzés, hogy a kommunisták is felmelték a kezüket köszönéskor ökölbe szorítva. Hát igen, munkásokról, vasokról. Igen, igen. Érdekes módon, hogy korán sem vált annyira közismerté a feltetőköl, viszont arra meg nagyon ügyelnek, vigyelnek, hogy ez ne jobb kézzel és ne kiegyenesített karral történjen, mert abban Mhm. a másodpercben ö, egy teljesen más dolog ugrik be. Ez a Mm, munkásököl, vasököl odasújta, ahova köl, igen, gyakorlatilag hát az ön korosztályánál már eltűnt. Milyen igen, már nem könyvment volt. volt. Hm? Csak annyit szeretnék hozzátenni, hogy borzasztó, hogy milyen ügyesen tudták az embereket fanatizálni. Fanatizmus volt, és nagy tömegekben, és hát a zsidóságot, a zsidókat nem is nézték embernek. Sajnos olvastam olyan könyvet, ahol szóba került, hogy hát hogy miért gyilkolták a gyerekeket, és az felelte rá a német, hogy már kis állatoknak nézte őket. Annyira fanatizálva voltak. Akkor van egy nagyon érdekes kép, ezt lehet, hogy sokan látják, hogy mindenki Hitler, ez egy nagy tömeg, és akkor egy férfi hogy ilyen összefonja a karjait, és ő nem. Szóval, hogy volt olyan, aki ellenállt, és direkt így összeölelte a kezeit, és aztán leírták róla, hogy egy ilyen vegyes házas volt, és nem értett egyet, és megmerte csinálni, aztán, hogy volt-e következménye, arra már azt nem tudom. De borzasztó,
most is lehet az embereket fanatizálni, és most is előfordul, hogy a közmédia bizony a kormány kezében van. Nem akarok bele menni a politikába, de sajnos ez van. Azt az illetőt August Landmessernek hívják, Igen. és Na, akkor később a nácik áldozata lett egyébként, igen. igen, Aki összefont karral áll, az nagyon híres fotó. igen. Akartam is mondani, hogy nem lett utána hosszú élete. Igen, Hát igen. nagy, olyan tömegben egy ember bevállal valamit, az nagy bátorságra van. Igen. És hát gondolom számolt a következményekkel. Igen, hát ezt még Le Bon is írja, hogy, ö, és ezért nagy dolog, amitről Jurika beszél, hogy az emberek teljesen másképp viselkednek tömegben, mint egyénként. Tehát amit egyénként önmaga nem tenne meg, azt tömegben megcsinálja. Szándékosan fogok most nem, ö, szóval inkább mai példát mondani, hogy aki a Fradinak drukkol, az békés, nyugodt ember egyedül, de amikor csomóan ott vannak, és találkoznak egy Dózsa Drukkerrel, nem akarok megsérteni senkit, a nehézségfélre, akkor nagyon másképpen viselkednek, mint ha úgy egyenként lennének. És ez nagyon igaz a tömegre. Van-e még kérdés, Igen, igen, hozzászólás? igen. Én csak hozzászólnék egyrészt, hogy a kaszáskereszt, nyilaskereszt ügyben, hogy hát azért nem magyar unikum az, hogy átvenni a horogkeresztet, mert így gyorsan rákerestem a brit náci pártra, és a két világháború között több ilyen szélsőjobboldali brit párt volt, és köztük az Imperial Fascist League 29-39-ig működve egy sima horogkeresztet használt a brit Union Jack-re rárakva, fehér mezőben, fehér korongban, egy fekete horogkeresztet, meg a League of Saint George, ami 1974-től létezik, az meg egy nyilas keresztet. Tehát az meg egy sima, tehát egy valódi nyilas keresztet használ. A horvát szélsőjobboldali párt, az Ustasa párt, a két világháború közötti Ustasa párt, amely ugye bábállamot létesített a második világháború idején Horvátországban, meg Boszniában, az nem használta a horogkeresztet, az egy U betűt használt, mint a kezdőbetűt, az Ustasa mozgalom kezdőbetűjét valamilyen koszorúba rakva. A kérdése meg az, hogy van-e valamilyen megfigyelés, hogy pont ezzel a tömegben tartózkodva jobban hat a propaganda, és hogy értelmiségiek is ott állva, állítólag Hitlert hallgatva a tömegben úgy érezték, hogy megvarázsolja őket, rabul ejti őket a szónoklat, amit egyébként egyénenként hallgatva mondjuk rádióban nem tartottak volna olyan hatásosnak. Tehát, hogy van-e ilyen valamilyen recept arra, hogy ne hasson ránk a propaganda. Hallgassuk a propagandát egy csúcson, és akkor egyedül, és akkor nem fog ránk hatni? Nem hiszem, hogy feltétlenül ez lenne egy lehetőség, hogy ellenálljunk a propagandának. A propaganda önmagába véve, hogy rossz vagy nem rossz, ezt nem lehet eldönteni. Egy szónak, egy fogalomnak önmagába véve nincs előjele. Ez arra vonatkozik, amit a propagandáról vetett fel. A használata közben derül ki, hogy jó vagy rossz, hogy szeretjük vagy nem szeretjük. És ez még mindig kevés, mert az adott szituáció, az adott helyzet, az adott
időszak, az megint megváltoztathatja a fogalom értelmét. Sőt, a metakommunikáció ellenkezőjére is fordíthatja. De mondok egy példát. A pozitív szó általában jót jelent. De vajon ugyanezt gondoljuk, hogyha valakinek a COVID-tesztje mutatja ezt az eredményt? Nem. A propagandára visszatérve, szóval azért propaganda az egészséges életmódról, a környezetvédelemről, a szüfrazsett mozgalomról, a rabszolgaság felszabadításáról szóló megnyilvánulások is, hogy mi a jó propaganda, vagy mi a nem jó. Egy időben ez viszonylag könnyebb volt. Egyébként a demokratikus társadalmak velejárója. Annyiban volt egyszerű, hogy volt egy darab rádiócsatorna, egy darab televíziócsatorna, most, hogy ez 2 vagy 3 lényegtelen, amit ott hallottak, elhitték. Nem mentek utána. De most 100 helyről szedjük össze az információt. Vajon melyiknek higgyünk? Melyik propaganda az, amelyik a számunkra jó? Nagyon egyénivé vált. Az 1920-as, hát 41, 1925-ig igazából rádió se volt. És egy müncheni nagygyűlésen, vagy ugye a Vestelnél 30 000 kin egy temetésen, az ott elhangzottak, azok bizony nagyon hatásosak voltak. És ugye a 29-33-as világválság után egyszerűen lett munka. Tudtak venni rádiót. 36-ban csinálnak egy olimpiát. Szóval ez a helyzet. Van-e valamilyen megfigyelés arra nézve, hogy a harmadik birodalomban ki volt az, aki jobban ellen tudott állni a propagandának? Tehát ez függött ez képzettségtől, idegen nyelvtudástól, hallgatta a BBC-t, ugye, ami azért előfordult, vagy pedig az, hogy falusi volt, vagy pedig az, hogy keresztény volt mondjuk, tehát hithű, katolikus, inkább, mint protestáns, tehát hogy lehetett itt ellenállni vagy mik voltak azok a tényezők, amelyek immunisabbá tette, ellenállóbbá tette az adott személyt a propagandával szemben. Igen, nem állapot volt. Közbülső nem igazán. Állásfoglaltak. Nem szolgálok ki zsidót. Nincs zsidó barátom, nincs zsidó ismerősöm, utálom őket. Miközben egyébként, ha úgy picit belegondolunk, azért a náci birodalom fenntartásában azért mintha lett volna ott elég komoly zsidó pénz. Ez most csak példaként mondom. Igen, de mondható-e az, hogy esetleg, hogy mondjuk, ha valaki hithű katolikus volt, akkor kevésbé fogadta be a náci propagandát, mint hogyha mondjuk luteránus volt például. Van-e ebben különbség? Nincs. Tehát azok a különböző lelkészek, vagy vallásos emberek, akik vállalták a halált is, megpróbáltak elsőkat meg a halált is, mert szembeszálltak a nácikkal, hogy ezek között egyformán voltak katolikusok is, meg luteránusok is? Igen, voltak. Uh-huh. Tehát igazából akkor mondjuk így a tudomány vagy a történelem nem tud választ adni, hogy mi volt az, ami megvédte az embert, az adott egyént a propaganda hatásától. És ugye az átlagember az egyformán a propaganda hatás alá került, és ugye ezek kivételek voltak tulajdonképpen, akik sikeresen ellenálltak ennek. Mérés nincs. Utólag vannak természetesen ilyen visszaemlékezések, hogy én oda mentem Hitlerhez, és szájon vágtam, és nem vette észre senki. Szóval így utólag nagyon sok ellenálló lehetett.
Vagy pedig, hogy emigrált még időben, ő mondjuk Igen, Thomas igen. Mann, de Thomas Mann ugye Hát mondjuk meg jó néhányan, hát igen, de nem csak zsidók, hanem mondjuk németek is igen, emigráltak. Igen. igen, igen. Hát mondjuk a Barbie baba is eredetileg Ruthként Németországban jelent meg, aztán a Barbie baba gyártója elhagyja Németországot, aztán összejött a Marvel, és itt ilyeneket lehet mondani. Nagyon sok volt ilyen. De ezek, akik emigráltak, vagy akik úgymond nem, akik megőrizték a józan eszüket, ott nem lehet egy közös nevezőt húzni, hogy igazából mi volt az, ami miatt. Nem azért, mert műveltek voltak, hanem valami más tényező Igen. volt. Egyébként a félelem ilyenkor nagyon erős hajtóerő. Meg beárulták egymást. Volt olyan, Igen, hogy a gyerek, a Hitlerjugendes gyerek beárulta az apját. igen, Történtek ilyen dolgok. Akkor volt az a testvérpár, akik ellenállást szerveztek, és kivégezték őket. Sophie Scholl, Nem ugrik be. Fehér rózsa Sophie volt. Scholl, ja, Ugye? hát, Igen, igen. hát Hitler Akkor az az ellen, abbé, aki meghalt a lágerba egy fiatal ember helyett. Azt nem tudom, hogy német volt-e. Kolbe. igen, Az lengyel volt, ha jól lengyel El volt. volt. Aha. lengyel. Szóval Ja, akikbe azért teljesen a humánumot nem lehetett kiírtani, csak az a baj, hogy a tömegek viszont megmérgezték a tömegeket. És ehhez igen, nagyon értettek, ahogy igen. fölépítetted az előadást is, ez ki volt dolgozva sajnos. Hát bocsánat, voltak, lassan, ja, csak voltak annyi, hogy el, lassan be kell rekesztenem a de válaszolj, és akkor utána fejezzük be lassan, mert már egy órája megy ez az előadás, meg a beszélgetés. nem csak annyit akartam mondani, hogy voltak ellenállók, hát Igen, Stauffenbergtől kezdve azért Hitler ellen, meg merénylet. voltak, akik felléptek. És a vége lett az, ami. Hát igen. Na, ez egy jó Köszönöm. végszó. Úgyhogy köszönjük szépen az előadást még egyszer, meg a hozzászólásokat, kérdéseket. És Köszönjük. akkor a következő előadásunk az május 29-én lesz, Paksa Rudolf fogja tartani, a címe pedig Miért és hogyan tanítsuk a holokausztot. És akkor köszönöm a figyelmet mindenkinek, és további szép estét kívánok. Köszönjük Köszönöm szépen. szépen.